minek az egyetemi lelkészsége van itt a Magyar Tudósok Körút 3 szám alatt. Bármilyen furcsán hangzik, de az egész Budapesten tanuló egyetemi ifjúság, a református egyetemi lelkészsége van itt a 11. kerületben. Immáron 21-2-3 éve Budapesten működik ez a közösség, és ez a hely, ahol most is vagyunk, ez egy durván 10 éve ad otthont a református ifjúságnak. Ez azt jelenti, hogy mondjuk a református egyetemen nincsen külön egyetemi lelkész, hanem ön látja el ezt a feladatot is? Nagyon jó a kérdés, ez az egy kivételt jelent, tehát a Károli Egyetemnek külön lelkésze van, az összes többinek pedig szerény személyem és egy kedves munkatársam, aki nemrég kezdte el a pesti oldalon ezt a missziós munkát. Ez konkrétan missziós munka, vagy egyfajta közösségépítés is? Tehát milyen feladatok tornyosulnak önök előtt mondjuk a 2 szemeszter alatt, tehát a tanév alatt? Az eredeti cél, amelyet elődeink kitűztek, valahogy úgy hangzott, hogy a Budapestre érkező vidéki városból, vidéki falvakból budapesti tanulmányokat folytató református egyetemistákat, főiskolásokat gyűjtse elsősorban össze. Ez a munka gyakorlatilag olyan széles körűvé nőtte ki magát, hogy nem csak belső, hanem elsősorban most már külső irányt célzunk. Határozott és egyértelmű a missziós feladat, megszólítani azokat, akik talán egyszer bent voltak, aztán ki tudja, merre jártak, merre tévedtek az élet nagy rögös ösvényein, és megszólítani tudni azokat, akik még soha nem is jártak hasonló egyházi közösségben fiatalok között. És ezt a missziós feladatot gondolom akkor azokkal az ifi tagokkal végzik, akik nagyon aktívan járnak ebbe a közösségbe. Mi ennek a közösségnek a varázsa, hiszen mondjuk úgy konkrétan nem tartozik templomhoz, vagy végül is hát tartozik, de hogyan tartja ön össze, mint lelkipásztor ezt a közösséget? Jellemző, hogy ebben a közösségben nem hétvégén van a főisten tiszteleti alkalom, hanem hétközben, tudván azt, hogy a diákok hétvégén leginkább hazamennek. Ilyetén a gyülekezeti életünk csúcspontja a szerda esti istentisztelet. Ez azt jelenti, hogy ide jönnek a fiatalok 5-6 óra tájban, szendvicset készítünk, teát főzünk, minden alkalommal asztalt terítünk, minden istentiszteletet szeretett vendégség követ. A fő alkalom pedig este 7 órakor kezdődik. Sajátos formák és sajátos tartalmak jellemzik ezt a közösséget, a református egyházon belül is egyfajta kuriózum, gondolok itt arra, hogy amit csak lehet, a fiatalok végeznek szolgálatként. A lelkipásztor prédikál, hozzá kell tegyem, hogy még palást sincsen rajta, és még nyakkendőt sem köt, akkor sem és most sem, és a fiatalok imádkoznak, zenélnek, bizonyságot tesznek, igét olvasnak, amit csak lehet, ők maguk végeznek. Minden istentiszteletet tehát szeretett vendégség követ, kötetlen beszélgetés, ismerkedés, barátságok születése, adott pillanatban táncház és ehhez hasonló fakultatív programok színesítik. Ez tehát a központi alkalom. Igyekszünk hétvégenként is, ami csak belefér, színesíteni az életünket kirándulásokkal, túrákkal, akár határon innen és határon túl. Jellemző, hogy vannak, hogy így mondjam, hagyományőrző alkalmai a közösségnek, Mikulás buli, farsangi buli, amit nem csak magunk, hanem társ ifjúsági szervezetekkel, vagy a római katolikus egyetemi lelkészséggel közösen szervezünk adott pillanatban. Jellemző a nyári konferencia. Az országban most hirtelen nem is tudnám megmondani, 7-8-9 egyetemi lelkészség működik, nagyobb városokban Debrecen, Szeged, Veszprém, Miskolc és határon túl. Nyaranként egyszer egy nagy konferenciát, egy nagy tábort szervezünk, ahol aztán apraja nagyja találkozik, és amit csak lehet, a közösség ezernyi színét, formáját próbáljuk megélni és gyakorolni. És van számomra egy különösen fontos terület ennek a munkának, az pedig nem más, mint a napi szintű, rendszeres pásztorációs munka. Erről azt hiszem, hogy nagyon sokat lehetne mesélni, hogy milyen konkrét kérdésekkel fordulnak a lelkipásztorhoz a fiatalok. Azt veszem észre, hogy napi szintű igényük megkeresni a lelkészt nem csak lelkészi és nem csak lelki jellegű kérdéssel, sokkal inkább életvezetési kérdéssel, párkapcsolati kérdésekkel, az otthonról, családból hozott kisebb-nagyobb gondokkal kopogtatnak be a lelkipásztorhoz. Jellemző, hogy napi szinten 4-5 órát találkozom ezekkel a fiatalokkal és beszélgetünk. Érdekes, hogy minden szerdán
ezt őszintén mondom, minden szerdán látok új arcot. De vannak, akik egyszer-kétszer bekopognak, eltűnnek, vannak, akik havonként egyszer-kétszer tudnak jönni. Nagyon sok minden függ attól, hogy vizsgai időszak van, szorgalmi időszak van. Általában elmondható, hogy egy ilyen stabil 80-90 fő az, aki jelen van, a Holdudvara pedig ennek szinte megfoghatatlan, mondjuk, hogy a duplája. Ők azok, akik itt vannak. Ugyanakkor van egy nagyon komoly munkatársi közösség, évenként presbitereket választunk, ezek a fiatalok jelentkeznek a presbiteri szolgálatra és adják a már nagyon komoly szaktudásukat, számítógép, honlapszerkesztés, az istentiszteleti menet alatt felmerülő feladatok, zenei szolgálat, zenekar szervezése, újságot szerkesztenek. Megoszlanak a feladatok is, így sokszorozzuk meg a saját erőinket. Tény, hogy egy picit olyan ez a közösség, mint egy ilyen... Ezt sokszor ehhez szoktam hasonlítani, mint egy kútfő a hosszú vándorút során a vándor számára egy kis hűsítő forrás. Itt a nagy forgatagban rengeteg kötelezettség, feladat mellett azt látom, hogy jó szívvel jönnek, itt igyekszünk egy hűsítő kortnyi igét és gondolatot, szeretetet, kapcsolatot adni, aztán kiszalad tovább és hívja ezerfelé őket a munka és a jövőbeni hivatásuk is. Beszéljünk erről a házról. Itt nagyon sokféle egyház üzemeltet irodákat, illetőleg közösségi helyiségeket. Pontosan mi van itt? A Magyarországi Egyházak Ökumenikus Tanácsának székházában vagyunk. A főtitkár itt székel ebben az épületben, az elnöke nem, de a főtitkári munkához kapcsolódó irodák, gazdasági és egyéb adminisztrációs helyiségek találhatók fölöttünk, illetve vannak szálló vendégeket elszállásoló szobák. Az a tér, ahol vagyunk, egy felszentelt templom, egy járókelő kinn az utcán nem is gondolná a nagy magas üvegablakokat és a vörös téglákat látva, hogy ez itt egy felszentelt templom épülete. Valóban több közösség használja, sőt így kell mondani most már, hogy egyre több, akik leginkább otthonuknak tudják az evangélikus és a református egyetemi gyülekezetek. Védett a napjaink vannak, hogy így mondjam, 3-3 nap az, ahol ezek a közösségek önmaguk szervezik a programjaikat, illetve hát a MEÖT pedig nagyon sok konferenciát, akár nemzetközi, akár határon innen és túli egyházi, sőt nem egyházi konferenciákat szerveznek ebben az épületben, sőt, most már egy éve lassan a dél-koreai református közösség is itt tartja az istentiszteleti alkalmait. Eredetileg is erre a célra épült ez az épület? Ez eredetileg is erre a célra épült, igen. Azt bizonyára tudják a kedves nézők, hogy itt lágymányosan tervezték még annó a világkiállítást. És ugye elkezdődtek a beruházások, elkezdődtek az építkezések, aztán azokat leálltak, azután pedig felfedezték ezt a területet, mint az egyetemi városrész új lehetőségét. Nagyon sok egyetemi épület épült, sőt még most is folyamatában vannak, és akkor felmerült az a gondolat, hogy itt az egyetemi városrészen belül egy egyetemi templomot, vagy annak megfelelő helyszínt keressünk. Ilyetén ennek az épületnek bizonyos százalékban a református egyház, bizonyos százalékban az evangélikus egyház tulajdonosa. És önök is szimbiózisban együttműködnek a MEÖT tevékenységével, tehát ugyanúgy segítik, akkor gondolom. Vannak közös alkalmaink, így van, vannak ökumenikus, tradicionálisan együtt közösen szervezett alkalmaink adventben és húsvét előtt, a böjt időszakában, ezeket tudatosan egymást keresve, egymást szólítgatva szervezzük. Nagyon sok szép, színes program kötődik a közös munkákhoz. Mit tud többet adni egy lelkész, aki a vallásos hittel közeledik a hallgatókhoz, mint mondjuk egy pszichológus, aki szintén sokakat segít az egyetemen? Azt hiszem, hogy a közös pont, akár a pszichológusnál, akár a lelkipásztornál a feltétel nélküli elfogadás és a feltétel nélküli befogadás. Bármilyen furcsán hangzik, de azt érzem, hogy szinte ez az, amit leginkább igényelnek. Ha belegondolok, feljön valaki egy kis faluból, akár az ország keleti végéről, határközelből jönnek hozzánk fiatalok Budapestre tanulni, belecsöppen egy óriási forgatagba, azt se tudja, hogy mihol van, szüksége van valami kapaszkodó pontra. Itt jönnek a személyes kapcsolatok, itt születhetnek személyes kapcsolatok.
A lelkipásztor közeledése, szeretete, nyitottsága üzenhet arról, hogy mi szeretettel, mondhatni feltétel nélkül bárkit örömmel és nagy szeretettel várunk. Amikor ezt megérzik, onnantól kezdve úgy érzem, hogy elkezd mélyülni a kapcsolat. Jellemzőek a beszélgetésben bizonyos témakörök. Természetesen egy 20 éves fiatalnak a klasszikus nagy kérdése a párválasztás nagy, izgalmas kérdései, vagy már az együttjárás, vagy éppen egy nagy csalódás, egy nagy szerelmi bánat. Egészen komoly, sőt, olykor életbevágóan komoly kérdésekig. A lelkipásztor adja a figyelmét, adja a szeretetét, és adja, ha eljön az a pillanat, amikor adnia kell azokat a gondolatokat, amely gondolatok a Szentírásban szólalnak meg, azok felé, akik keresik és elfogadják az Istentől jövő megoldásokat és az Istentől jövő válaszokat.